A legtöbben, amikor elkezdenek kriptóval foglalkozni, tőzsdén tartják a coinjaikat. Ez ugye kényelmesnek tűnik, de valójában nagyon kockázatos. A tőzsdék feltörhetőek, leállhatnak, sőt, ahogy az FTX esetében láttuk is, akár el is tölthetnek a pénzüket. És ahogy a mondás tartja, not your keys, your coins. Azaz, ha nem te birtoklod a privát kulcsodat, akkor valójában nem is a kriptó. Erre kínál megoldást az Alipay X kártya, ami egy új típusú hajteres tárca. Kívülről hát úgy néz ki, mint egy bankkártya, de belülről egy biztonsági erőmű, ami a legmodernebb technológiával végre magyarázat. Szóval ebben a videóban most lépésről lépésre megnézzük, hogy hogyan működik, hogyan kell beállítani, és miért lehet ez az egyik legbiztonságosabb és legegyszerűbb megoldás a piacon. Kezdjük az alapokkal. Az Alipay X Card teljesen offline tárolja a privát kulcsaidat. Ez azt jelenti, hogy nincs rajta Wi-Fi, nincs Bluetooth, nincs USB port. Semmilyen kapcsolat nincs az internettel. Tranzakciót aláírni csak NFC-n keresztül tudsz, így a kulcsaid soha nem hagyják el a kártyát. Hackereknek esélyük sincs bejutni. Nézzük meg, hogyan kell setupolni, és hogyan indítod el az X-Cardot. A legtöbb hardveres tárcánál a beállítás a telefonodon vagy a számítógépen történik. Az X-Cardnál viszont egy külön kis eszközt kapsz a dobozban, a startert. Ez egy mini készülék, amiben be kell helyezned a kártyát a beállításkor. És itt jön az egyik legnagyobb előny. A kulcsgenerálás és a tárca visszaállítása is teljesen offline zajlik. Amikor először elindítod a startert, 3 opciót választhatsz. Létrehozhatsz egy új tárcát, 12, 18 vagy 24 szavas seed phrase-zel, visszaállíthatsz egy meglévő tárcát, ha már van seed phrase-ed, vagy létrehozhatsz egy rejtett tárcát passphrase segítségével. Ez a passphrase gyakorlatilag egy extra jelszó a seed phrase mellé, amivel egy második, rejtett tárcát kapsz ugyanazon a kártyán. Ha valaha kényszer alatt kéne megmutatnod a tárcádat, a fővalet helyett megnyithatod ezt a rejtettet. Ez már szinte ilyen James Bond szintű biztonság. PIN kód és a seed phrase. A setup során először választanod kell egy PIN kódot, minimum 6, maximum 16 számjeggyel. Ez védi a kártyádat attól, hogy bárki más használni tudja. Ezután a starter legenerálja a seed phrase-t, itt nincs visszaút. Ha nem írod le pontosan, később nem tudod újra megnézni, csak ha újra generálod a tárcát. Ez nagyon fontos, hogy papírra biztonságos helyre jegyezd fel. Csatlakozás az apphoz. Ha kész vagy, az X-Cardot párosítanod kell az Alipay mobilappal. Itt történik a tényleges kriptokezelés. Az app egyszerű, letisztult és minden tud, amire szükséged lehet. Kriptoküldés és fogadás, vásárlás, eladás, swap, NFT kezelés, és ami sokaknak fontos, natív staking bizonyos hálózaton, például a Cardanon, a Cosmoson, a Polkadoton, a Kusama-n vagy a Tezos esetében is. Az appban van egy piacfeed is, ahol élőben láthatod az árfolyamokat, a trendeket és az Ethereum gazdíjakat is, ami nagyon hasznos lehet, mielőtt bármilyen tranzakciót indítanál az Ethereum hálózaton. Hogyan működik a backup, vagy hogyan véd meg magad? Az X-Card egyik nagy előnye, hogy több kártyát is tudsz párosítani ugyanahoz a tárcához, akár 10-et is. Így például lehet egy mini nálad, egy tartalék egy másik helyen, és egy harmadik egy másik biztos helyen egy dobozban elrejtve. Ha az egyik kártyát elveszíted, nincs probléma, a hozzáférést visszaállítod a seed phrase segítségével. És itt jön a kulcs. Az X-Card mindig seed phrase generál. Ez azt jelenti, hogy nem vagy kizárólag a kártyákra utalva. Akár egy teljesen más walletbe is beimportálhatod a seed phrase-edet, ha bármi történne. Backup és kártyaszám. Ez az a pont, ahol sok félreértés szokott lenni. Például a Tangent walletnál alapból 2 kártyát kapsz, mert seed phrase nélkül is be tudod állítani a tárcát. Ebben az esetben a kártyák a backupok. Ha elveszíted az egyiket, még mindig ott a másik. Az Alipay X kártya viszont mindig seed phrase generál. Ez azt jelenti, hogy akár egyetlen kártyával is biztonságban vagy, mert a seed phrase önmagában backupként szolgál. Ha mégis több kártyát akarsz, akár 10 is párosíthatsz egyetlen wallethez. Ez óriási rugalmasságot ad, biztonság. Mind a Tangent, mind az X-Card komoly biztonsági szintet kínál. De nézzük meg közelebbről, hogy az X-Card pontosan mit is tud. A privát kulcsokat egy biztonságos chip tárolja. Ez a legmagasabb szint, amit hardveres tárcákban találsz. A hozzáférést egyedi PIN kód védi, és van egy önmegsemmisítő funkció is. 10 sikertelen PIN próbálkozás után a kártya törli az adatokat és visszaáll a gyári állapotba. Na de nézzük, hogy mit szeretek benne. Az X-Card egyik legnagyobb előnye, hogy nem kell firmware frissíteni, csak az appot kell napra készen tartanod, nem merül le, támogat több mint 40 hálózatot, több ezer tokent és NFT-t, és ami nagyon fontos, a setup egyszerű, kezdőbarát és teljesen offline. És mit nem szeretek benne? A kártya fel van brendelve. Így, hogyha elhagyod, akkor nem mondom, hogy nagy az esélye, hogy megtörik, de fogják tudni, hogy ez pontosan mire is való. A kártya nem vízálló, így
érdemes óvni a nedvességtől, míg ugye a Tangent Wallet az teljes mértékben bízálom. A firmware és az app zárt forráskódú, eddig csak belső auditok készültek, bár az Elipál már több mint 2 éve a piacon van, így van még azt a tapasztalat. Akkor AirGap vagy nem? Az Elipál marketingjét gyakran hangsúlyozom, hogy ez egy AirGap tárca. Ez részben igaz. A starter eszköz tényleg teljesen offline, de maga az X-Card NFC-n keresztül kommunikál, így szigorúan véve ez nem klasszikus AirGap. Inkább azt mondanám, hogy a biztonsági modellje más és átgondolt. Összességében, ha fontos neked a biztonság és szeretnéd egy egyszerűen használható kártyaformátumú hardveres tárcát, akkor az Elipál nagyon jó választás lehet. Nem kell töltögetni, nem kell kábelekkel bajlódni, és minden alapfunkciót tud, amire szükséged lehet. A végén úgyis mindig visszajutunk ugyanahoz az alapigazsághoz. Not your keys, not your coins. De ha te birtokolod a kulcsaidat, akkor te birtokolod a jövődet is.